gyönyörű házról, hogy béreljek lakást. Havi bruttó 100-ból jó a fizetésem, de azért nem túl. Bemegyek a bankba, bár tudom, hogy lenyúl. A szerződéshez 4 kezest is kértek, de a reklámokban egész mást ígértek. Tele van a tököm a bürokrata harccal, úgy beszélnek velem, mint egy rakás szarral. 8 milla kölcsön, 8 milla törlesztés, 8 milla kamatozás. 8 milla kölcsön, 8 milla törlesztés, 8 milla kamatozás. Óriás plakátról néztem ki a kírom, azt mondja a kokó, legyen a szomszédom. Olcsó volt a telek, mert van alatta urán, nem tudom a szomszéd miért világít furán. 8 milla kölcsön, 8 milla törlesztés, 8 milla kamatozás. Mi az, hogy 2 hete nem fizeted a részleteket? Mi jók vagyunk hozzá, te meg így viselkedj! Te semmi! A kamatozás. Üresen áll még mindig a mező, mert lelépett a pénzzel a kivitelező. Nem eszek már sonkát, többet uzsonnára, a gatyám is rámegy a k***va uzsorára. 8 milla kölcsön, 8 milla törlesztés, 8 milla... Mit követ a szemét? Mi nem a lakásmafia vagyunk, velük nem lehet csak úgy szórakozni, velük akarsz te húgyat húzni, te droid! Vágja neki! Kamatozás. 8 milla kölcsön, 8 milla törlesztés, 8 milla kamatozás. Jó, jó, Puski.